Sziasztok, itt Attila, ez pedig a Gamehalom csatorna Swansong sorozatának harmadik része. Végre, ha minden igaz, megtaláljuk Journey-t. Micsoda gyönyörű kép! Oda nézzetek, milyen jól néz ki. No fucking way. Shit. So this is where you've been Oh, hiding. Jesus, it's you. You scared the shit out of me. How did you find me? You're really bad at covering your tracks. Are you alone? What the hell is going on? Shit, Mem. It's a fucking nightmare. The code red is definitely because of the party. April told me Hazel was gunning for me. She thinks I'm responsible for this shit show. So you're hiding in Rory's room? I'm looking for evidence. I saw that Jara had the file on the party. It's got all the contracts and stuff in it that will prove I did my job right. But I can't find them. It was my only shot to defend myself against her. She needs to calm down, don't say anything. Nyugodjon le, nyugodj le. Hey, slow down. It's gonna be It's alright. gonna be alright. They don't have anything on you, do they? No, of course not. I did Szóval ő everything right. rendezte a parti I was the biztonságát? one who rented the place. Same as always. Aha, Rooftop, away from prying eyes. I igen. met with Richard to organize the vessels. I arranged for limos to be sent for the Hartford Chantry. I went through the same secure limo agency as usual. They're ours, so there's no risk. What the hell could have gone wrong? I don't know. But there's no time to think about it. Hazel wants to see you. And she asked you? She should run. Take her to the prince. Aha, decision. Oké, elviszik a princesz. It's gonna be fine, Jay. I'm sure you can explain everything. I'm scared, Mem. Don't worry about anything. I'm here. I'll follow you. Gondoltam, hogy döntés lesz végül, hogy átadjuk-e vagy sem, de őszintén szóval annyi kapcsolódásom van hozzá, mint a sült csirkéhez a hűtőben. Leisa. Na, te investigator leszel. Nézzük, előre elosztott pontok. Deduction, education, retorika, persuasion, psychology. Nagyon jó. Erre is lehet rakni pontot, a socialre. Meg a mentára, meg a fizikára. Wow, mennyi mindent lehet fejleszteni. Na, képességek. Van neki is ilyen szuperlátása. És van egy olyan képessége, hogy a Puppet Master. Így irányítani tudja az embereket. És van egy olyan képessége is, hogy Discipline that I love you to move around undetected and mimic someone else. Láthatatlanság, meg hogy mimik, hogy úgy, tehát hogy kiad magad másnak, mint aki vagy. Jó. Ez jó nekem. Ő kifejezetten egy ilyen nyomozószerű személynek tűnik. Leisha, It's good to see you. Legalább a főnök nevem most már megvan. How was your reunion with Halsey? Thank you, Hazel. Your gift was wonderful. You shouldn't have troubled. You're welcome. We should never have kept you apart for this long. Good evening, Delson. Good evening, Leisha. Nincs nyitva a szája, hogy mutogassa a fogait. Mi úgy tűnik barátságosabb kapcsolatban vagyunk. I feel great. Better and better since I got my little sugar fangs back. Wonderful. I haven't seen Richard yet. Does he know I've been released from the Institute? No, I'm the prince. It was my decision. He is your psychiatrist, but you don't need his permission for everything. He wasn't at the party, was he? I'm searching for everyone who's still missing. Don't worry about him. Thank you. Leisha, I know I can be frank with you. For 4 years, I have been working to heal the city's wounds. You've already helped me avoid traps in the past. I don't remember. Say nothing. Nem mondjunk semmit, maradjunk You're csendben. not like the other children of Malkav. Quentin King knew that. The Mad King. I remember, yeah.
I had you released from the Institute because your premonitions are the most detailed, the most accurate. I wanted them to help me understand the Chantry's hand more clearly before we signed our agreement with them. But this alert changes everything. I need to understand what's just happened. Did you Szóval ő se sense tudja anything, igazából. possibly about what happened tonight? Nem hazudunk neki. I saw images, but they had nothing to do with this party. It didn't make any sense. It was a long white hallway. It's a little Amit early láttunk for átvezető, sure, hogy but lebegtek it's a a... good start. I'm Dolgok. sorry, I can't be of more help. Don't be sorry. There's something else you can do for me. Your discretion can still be of use to me. I need to be sure that none of the members of my council are going to take advantage of the situation. She doesn't trust them. Say nothing. Nem mondunk semmit. You and Delson are the only two people I trust entirely. The members of the council have their council lodgings here. It gives them the impression that they have power, and it means I can keep an eye on them. I'm going to give you the key. Go and see if you find anything that could make me doubt their loyalty. Anything that might make me Akkor jó, hogy think ilyen there's something detektívesre in the raktuk. works. All right. Miss Drury burned the midnight oil to make sure this event was secret. I imagine there might be some evidence in the information she gathered. I need it. All right, consider it done. You've never disappointed me, Leisha. Please don't start today. Until then, I hope to have found more information. But above all, don't share what we've discussed with anyone. I don't need more gossip. Can I take Halsey with me? Of course. All right then. I'll be right back. Szóval, ja, ezzel a karakterrel úgy tűnik, hogy eléggé ilyen kis kutató munkákat fogunk végezni. És mindketten ilyen rejtőzködő képességeket használnak. Na, mi történik? Ja, hogy itt van még, amikor még kutakodik. És most jövünk be az MM-mel. Ez tetszik. Észre se vette, hogy itt vagyunk. Hogy ijedezik a kislány? A kislány eddig a kedvencem. Az a ronda képbakker. Hopp. Kis fejfájás. Give in to a promotion. Nézzük. Valami előre látás. Italok. Mi vagyunk, térdelünk egy vízbe. Sátor. Van egy kereszt a fejünkön? Hopp, visszahozott minket. Csak nem maradtunk le semmiről. That was intense. I have to be careful. Trade gained. Shit, they're gone. Ó, nem. Aj, nem bírom megnyitni ilyenkor. Akkor minek írja ki, hogy meg tudom nyitni? I'm going to Richard's to see if he has my teddy. Okay. Kihívd már, Fedé. Jó, trait. Kaptunk egy traitet ezért a döntésért. Again, a new vision triggered an uncontrollable curiosity in Leisha. Her auspex discipline will develop more easily. 20%-kal olcsóbb, hogy ezt a disziplinjét tudjuk fejleszteni, az auspexet. Az jó, mert egy csomó mindent akkor látni fogunk. Ez 160 az utolsó szintje például, és itt meg 180. Következő szint 25, 45, ja. Az mondjuk nem 20%, hanem 20-szal kevesebb. Mert akkor lehet, hogy én olvastam rosszul. Trades. 20-szal, igen, most 4% ott. Did Jara leave anything behind? Nézzük. Mit kereshetett Reed? Ez nem érdekes nekünk. Enter security code. Igen, hát ez nem fog működni itt.
Gyorsan átfutjuk, ezeket nem olvasom, mert rengeteg szövegolvasás lenne, hogyha mindent elolvasgatnék. Majd reagál a karakterrel, hogyha fontos. Igen. This is what Hazel asked me to bring her. Oké, na ez fontos volt. Csak nem miközben olvastuk, akkor szólalt meg. Hú, de ronda vagy. Hú, de ronda vagy. Jó, az marad. Hogy állunk? Safe zone, go to Halsey or investigate the other members of Primogen? Read. Jara, I would like to give you this bond that you are waiting for so long, but I can't bring myself to condemn your situation. But don't be afraid, I will never abandon you, Jara. Never. We are bound together forever. We are one. Since the first night, the first instant, nothing can ever keep us apart. I promise. Oké, meg tudjuk nézni a többit is. Feltételezésem szerint itt vannak. Ez mi? It Contemplate. looks like one of Richard's Rorschach tests. In green. Even with the color, I still see the same things always. Blood. Szóval. Akkor ezekbe a szobákba jól értem be tudunk menni. Nobody here. I'm going to be able to take a look around Dijon's. Nézzük hát, ha látunk valami érdekeset. Tarot cards. How fun. The Emperor, the Chariot, Temperance. Easy. Dijon is thinking about taking a trip. The Salem Gazette. Jó, nem túl érdekes. Guardian, Guardian, Ravens, Blood Magnet, Ritual, Trail, jó, oké. Just like New Orleans. Oh? This is definitely Dijon's place. Pierce, Obfuscate. Aha, el van rejtve. Well, What have we here? My dear sister, I hope this letter will reach you quickly. Things are critical here. It appears that we have been the target of a major incident. A code red has been issued, and we have not heard from those who had already gone to the party or Prince had organized for the unification. Or Prince, This could be in our favor, because it's possible that Hartford Chantry is behind it. Although I have faithfully served my prince's interest while negotiating this treaty, these new suspicions could serve our interest in relation to a potential alliance between Boston and Salem. Rest assured that... He didn't finish his letter. But that'll be enough for Hazel to make up her mind about him. Ó, találtunk egy újabb dolgot. Egy újabb információt. The study analyze skin. He must have done a warlock ritual. Warlock ritualt csinált. Jó, szerintem ezzel meg is szereztük az információt itt, amit akartunk. Nem távozhatunk. Ide be tudunk-e menni? Itt ez csak egy másik szint. Vajon ilyen ultimate kulcsot kaptunk? Tehát minden ahol be tudunk menni össze-vissza? Ott még nem voltunk viszont. Nem is tudom, hogy van-e azon kívül. Ez még ugyanaz, mint a másik MM-nél, amit szereztünk, hogy a Choice-it le tudjuk követni. Erre nem tudunk bemenni. Ezt viszont meg szeretném nézni itt, hogy hát ha van még valami, amit így látunk. Nem, úgy tűnik. Hopp! De! Ott van, viszont nem tudom piercelni.
Érdekes. Nem elég nagy a rálátásom amiatt? Furcsa, hogy ezt nem tudom. Ó, de kár, pedig örülök, hogy megtaláltuk. This thing's old. Does she still use it? Jó, hát ennyi, akkor ezt viszont nem tudjuk ott megnézni. Nem baj, így is szereztünk információt. Van még? Go to Hazy or investigate the other members of Pinnacle. Locked from the other side. Oké, kizárta be. És miért? Mindegy. Ki tudunk menni itt a másik irányba. Oké, itt, ha a túloldalra átmegyünk. I'm sorry, I can't let you through. This area is reserved for council members. Sorry. Oké. Ha jól sejtem, ha erre megyünk, akkor itt még találunk további szobákat. Hazel told me to keep a low profile here. This area is reserved for the prince and her primogen. Shit. Hilda's in her office. She's going to see me. Unseen passage allows you to move around without being seen. In this state, it is not possible to physically interact with the environment. You may, however, stealthily read a document or examine an object. This power will be activated automatically if you enter a location that is prohibited. Oké, szóval nem bírunk interaktálni dolgokkal, viszont el tudunk olvasgatni mindent. Itt volt előbb a kis csajszi. Van, ha ezt kinyomjuk. Nem látom. És így? Így látom, viszont egyszerre tudom aktiválni a két képességet. Nézzük meg, hogy miről beszél. Hallgassuk, mint mond. Why did you come back? Why? Other than to show that you're doing just fine on your own. Komolyan MM képét nézi. Hilda's more concerned with the men than she is with Hazel. I hope she'll be happy to hear that. Oké, őt is spájoltuk. MM-nek a képét nézi és magyaráz. Értem. Látok semmit. Hopp. Open invitation, nem tudjuk openelni. Oké, szerintem itt ezt kerüljük el. Egyelőre elkerüljük, aztán meglátjuk, hogy haladunk a küldetéssel, mert szerintem ott nem bírunk kémkedni rajta semmin. Ide. Richard's apartment. Ő a pszichiáterünk. Ha jól emlékszem. A Richard. He didn't change a thing, as usual. Na nézzük, mit találunk róla. Hopp, itt a kislány. Mi a helyzet? So, did you find your teddy? No, not yet. I'm not sure he's here. What about you? Did you finish your job for the prince? Nem. Yes, I found something that might be of Nem interest to teljesen. Hazel. Does that mean we're going back to see the prince then? I'm not done yet. Not quite, Pumpkin. I want to take another look around. You wait for me here, but be good. I will. Na. Mindent elolvasgatunk. Jó, ez... Nem hiszem, hogy találunk itt bármi érdekeset, mert ahogy nézem, lehet, hogy rajta nem is kéne így kutakodnunk. Mr. Teddy! De azért átnyomkodok mindent. Tudjunk meg minden információt.
Analyze system. Nothing. Ugh. It's true that he always saves everything on old media. Only Richard would still use that. Nincs benne memória. Insert floppy disk. Szóval lehet, hogy meg tudnánk találni. I see guilt. Richard often asked me. Richard always liked masks. Like all children of Malkov. Várjátok, van egy ötletem. Ja, nem így is benyomva tudjuk tartani. Aha, akkor mindegy. Ide tudunk egy floppy diszket berakni. De nincs flopping. Lehet, hogy egy másik helyen tudunk esetleg találni. No, he's not there. Where are you, Mr. Teddy? Nincs semmi. Hopp, ez micsoda? Search. Maybe I'll find a way to read it. Hopp, itt van egy floppy disk. Ennyit erről. Na, hát akkor már nyomozunk is a pszichiáterünk után. Ja, nem így. Richard would still use that. Konzultot kell megnéznünk. Így. Dear Mrs. Iverson, soon. Nem. Richard must have had a breakthrough, if Hazel's interested in it. Oké, ennyi elegendő információ volt nekem ezzel kapcsolatban. Ez az olvasgatás egy ponton túl sok nekem. Hopp, váljunk láthatatlanná. Hogy lebokjunk, még egy ember van, aki után kéne kutatnom. Impossible. It's locked. Impossible, kenyetne. Impossible. Nincs nálad egy szuper kulcs, amivel be tudsz menni mindenhova? Nincs. Be van zárva. Úristen, jaj, ne. Oké. Lol. Ez biztos fel nem tűnt neki amúgy. Bemegyek a fürdőszobájába. The speculative news from... Oh, he's about as fun as his reading material. These suits. Barrel's as dead outside as he is inside. És nem látunk semmit, amit találhatnánk róla. Nem tűnne fel neki amúgy, hogy kinyílik az ajtó előtte. Nem. Okay. Semmi. Ott a könyvek nyitva. Hopp, az invitation-t is ki tudtuk nyitni. Pedig elméletileg láthatatlanságban nem nagyon tudnánk. Take a look. Jó, szerintem rajta semmit nem fogunk találni. Nagyon úgy néz ki nekem. Csak nem válok láthatóvá, de nem szeretném azt, hogy... Oh, hello, szia, így a semmiből így megjelenek. Menjünk vissza a Princehez. Visszamegyünk a kis csajszinkhoz, szólunk neki, hogy megyünk. Itt vagy. Mr. Teddy! Gyere, menjünk. Are Távozzunk. you almost done? Yes, I found something that might be of interest to Hazel. Does that mean Nem we're csak going back to almost. see the prince then? Igen, megyünk vissza. Let's go, Sugarfangs. Leisha. I'm all ears. Everything went all right. I knew I could count on you. Was Halsey a good girl? Yes, as usual. Good. Were you able to find anything interesting in Ms. Drury's apartments? Yes, there was intel she had gathered on the guests, including those from the Hartford Chantry. Anything about their regent, Deneb Osborne? Yes, he seems to be obsessed with memory magic. Interesting. I gave everything to Delson. Thank you. I'll take a look at it later. Were you able to see or hear anything interesting?
Hilda was in her room. She was acting strangely. What do you mean? She was whispering things, talking to a picture of MM. Touching, but that's of no importance. Igen, attól eltekintve, hogy egy megszállott MM-mel kapcsolatban. At Dijon's, I found a letter addressed to the Salem Chantry. Did he betray me for the Warlocks? I don't know. It just said that he's participating in your project, but that he would have preferred an agreement with Salem. Oh, I understand his recent illusions a little better now. I'm going to need to have a word with him. Go on. I had a vision. I knew you would. What did you see? Was I in your vision? I think it was me. My forehead was on fire. All right. Do you have any idea what it could mean? Not in the slightest. Are you disappointed? The important thing is that you're starting to have visions again. But I couldn't hear what MM and Journey was saying. Nem hallgatunk el semmit. It happened when I was in Jara's office. I just found Journey going through her things. But she's not allowed to be there. MM joined her almost immediately. What did they say to each other? I couldn't hear what they said. That's when I had the premonition. That's too bad. But you didn't fail. Így elmondtuk neki, hogy benn voltak, de nem tudtuk megmondani, hogy miről beszéltek. Nem mintha bármiről is nagyon durva dolgról beszéltek volna. Mivel tudjuk, miről beszéltek. Legalábbis mi. I knew I could count on you. Thank you, Leisha. Szerintem biztos kihagytunk valamit. Were you able to find out anything else? Yes, one of my servants just came back from his bar, the Red Salon. As that's where he does his research, I had hoped to find him there. But she confirmed that Dr. Dunham had gone to the party early with a few of his vessels. I'm sorry, Leisha. No. If he had been destroyed, I would have felt it. I have to go find him. You're the most discreet of all of us, it's true. But we have no idea what might have happened there. It could be dangerous. I won't be alone. Halsey will be with me. Of course. And one last thing. Dr. Dunham wasn't the only one there. There was also Miley, my child. Bring her back to me. Yes, of course. We'll leave right away. I wouldn't expect anything less. Jó, végre elmegyünk és megnézzük, hogy mi történt. Mivel mi láthatatlanok tudok lenni. Ilyen sneaky-ben végigmegyünk. És ha minden igaz, a következő Basil lesz. Basilnek hívják, azt hiszem. Overview. Each scene ends with an overview of your accomplishment, failures, and what you could have done differently. For each success, your character earn experience point. Leisával. Ó, értem. Oké, szóval Leisával nem találtuk meg a papírokat, amik tisztázták volna Journey-nek a nevét. Ami szomorú. Success. You let the promotion overtake you. You listen to what blah blah blah. Igen, ezeket csináltuk. Miket nem csináltunk? You could have spied on conversation between MM and Journey. Igen, de a kettő kizárja egymást. You could have discovered Beryl underworld preoccupation. Fenébe, hogy nem találtuk meg Journey-nek ezt a papírját. Érdekes, mert nem tudtam megnyitni azt a dobozt, amelyik ott volt előttünk. Hosszasan kell nyomni, ez a hosszan nyomva tartás. MM, come here. Thanks, MM. You've brought me Journey. Jó, visszahoztuk Journey-t. Jó, viszont, srácok, ezzel lezárjuk ezt az epizódot, remélem tetszett nektek, aztán majd jövök a következővel és meglátjuk, hogy mi lesz most szegény Jay-vel. Ezek szerint ártatlan, szóval lehet, hogy a Prince úgy dönt, hogy kivégzi,
vagy bármi, de mi meg tudjuk, hogy ártatlan, mert ott írta, hogy nem találtuk meg a dokumentumot. És sajnálom ilyenkor egyébként, amikor így mutatják nekünk, hogy mit tudtál volna csinálni, és mit nem csináltál meg, és akkor így lebukik egy kis spoiler. Mindegy, ha tetszett a videó, tudjátok a dolgokat, és sziasztok!